Nagyon sokat vezetek egyébként. Hát most mit is mondhatnék, hogy milyen autóm van. Mercedeseim vannak egyébként most. És nem hazudok, azt mondom, hogy minden autóm most Mercedes. Ugye van amit nagyon szeretek, van egy V-osztályos kisbuszom, amivel egyébként síelni járok meg nyaralni, hogyha többen vagyunk. Vettem egy Sprintert, azt a cégnek, egy Mercedes Sprintert, hogy most alakítják át ilyen konferenciabusszá. Ez azért van, mert egy ilyen turnébusz-szerűre már szükségem van, mert elég sok nagy stábbal szoktam én is elmenni. Most például Erdélybe megyünk majd előadást tartani, Kolozsvárra, Marosvásárhelyre, de fogok menni Újvidékre, fogok menni Horvátországba, Felvidéken már többször voltam, Dunaszerdahelyen, Komárnóba, úgyhogy annak most folyik az átalakítása. Hát aztán van ez az autóm, amivel most ülünk, ez a G-osztályos Mercedes. Egyébként ez a kedvencem. Ez az első olyan autóm, ami most már, képzeljétek el, hogy szerintem már 6. évébe van, 5 vagy 6 éves. De egy pillanatig nem gondolkoztam, hogy lecserélni, hogy egy új autót szeretnék venni, mert ez a G-osztály, ez egy olyan megosztó autó, ezt nagyon lehet utálni, meg lehet nagyon szeretni is. Azt szoktam mondani, hogy aki egy hónapig kibírja, hogy nem száll ki belőle, az úgy megszereti, hogy azt utána soha nem száll ki belőle, úgyhogy szerintem egy olyan, nekem a világ legszebb autója egyébként. De van egy Maybachom is, ez egy limuzin kategóriát, akkor amikor sofőrrel kell mennem valahova, akkor az viszont egy jobb autó, kényelmesebb, hátul van benne íróasztal, meg tudok dolgozni, hogyha hosszú útra megyek és sofőrrel megyek. Mondjuk ez ritkán van, mert nem az a sofőrös vagyok, mert nagyon szeretek vezetni, egyébként kikapcsol a vezetés.